Akár már idén elkészülhet az a jogszabálytervezet, amit a városi csok kivezetésének ellensúlyozása céljából alkot meg a kormány. Erről beszélt Gulyás Gergely Szekszárdon. Mint ismert, 2024-től a nagyobb településeken megszűnik a csók. Ekkortól kizárólag az 5000 lakosúnál kisebb falvakban lesz elérhető a módosított falusi családok otthonteremtési kedvezménye. A miniszterelnökséget vezető miniszter most arról beszélt, már dolgoznak egy új, hatékonyabban működő támogatási rendszeren a nagyobb településeken élők számára, aminek a részletei még idén kijöhetnek. Látni kell azt, hogy nagyon sok előnye volt a csoknak, de az az ingatlan árrobbanás, ami bekövetkezett az elmúlt 6-7 évben a most már Budapesten kívül, tehát fővároson kívüli városokban, nagyobb településeken, az indokoltá tette ennek a támogatási formának az átgondolását, és biztos vagyok benne, hogy 24. január 1-ével egy olyan támogatási forma tud az eddigi városok helyébe lépni, ami kedvezőbb lesz a családoknak és a gyermeket vállalni akaró pároknak, mint az eddigi szabályozás. Gulyás Gergely az uniós források kapcsán azt mondta, ő a kormány pozitívabb tagjai közé tartozik, mert szerinte néhány hónapon belül elhárulhat minden akadály, ami miatt jelenleg nem érkeznek Brüsszelből Magyarországnak pénzek. Mint fogalmazott, a hazai fél minden kérést teljesített, amik ehhez szükségesek. Éppen ezért én bízom benne, hogy nem lesz akadálya annak, hogy a bizottság a utolsó körben feltételként szabott igazságszolgáltatással kapcsolatos módosításokat megfelelnek találja, és az ország minél előbb lehetőleg már idén hozzáférjen a kohéziós forrásokhoz. A cél tehát, hogy hazánk még idén elkezdhesse lehívni a nekünk járó uniós forrásokat.